8 zöld civil szervezet fogott össze, hogy útjára indítsák a Hülyességkora című filmet, és egy kampányt szervezzenek köré, azt üzenve, hogy ne légy hülye. Ezért a vetítésért cserébe úgy tetszik, azt kérik tőlünk, hogy ha van bennünk elég szolidaritás, támogatókedv és tenni akarás, akkor támogassuk őket azzal, hogy az ott látható és kinyomtatott petíciót képletesen itt, valójában pedig az interneten keresztül aláírjuk. Ennek a petíciónak az üzenete Magyarország miniszterelnökének szól, és arra kéri, hogy a hamarosan megrendezésre kerülő Koppenhágai konferencia Magyarország is írja alá azt a kezdeményezést és azt a megállapodást, melynek köszönhetően a fejlett országok 2020-ra 40%-kal szorítják vissza az üvegházhatásokért felelős gázok termelését. Ebben a folyamatban segítik a fejlődő országokat pénzzel, technológiával, amivel tehetik, és mindezt a saját országokon belül, így ilyen értelemben Magyarországon törvényi szintre emelik. Ajánlaná-e a filmet ismerőseinek? Mindenképpen nagyon jó film volt, egyik legjobb klímafilm, amit láttam. Nagyon jó volt a film, nagyon hatásos volt, és tényleg elgondolkodtató, úgyhogy én holnaptól fogva sokkal természet és környezet tudatosabban fogok élni. Igazi emberek beszélnek róla, igazi problémáról, nem ebből élnek ezek az emberek, és benne van minden, amire szükség van, és minden igaz módon van benne, amennyire én éghajlatkutatóként ismerem a történetet. Ami szerintem megkülönböztet az egyik korábbi hasonló művektől az, hogy van benne konkrét megoldási javaslat is, illetve konkrét dátumhoz köti azt, hogy meddig kéne ezt véghez vinni. Emiatt ajánlanám igazából. Azt szeretném, hogyha nagyon sok ilyen filmet vetítenének, mert sajnos szükség van arra, hogy jobban terjedjen az ige, hiszen tényleg nagyon nagy veszélyben van a Föld és az emberiség. Úgyhogy jó magam is foglalkozom ezzel már elég régóta, és azt gondolom, hogy kötelező lenne erről sokkal többet beszélni, és támogatni kellene ezt. Mit tesz ön a mindennapjaiban, hogy csökkentse a környezet terhelését? Hát ez a kérdés szólhat nekem, szólhat bárkinek. Az emberek végig kell azt gondolnia, hogy muszáj-e mindent fogyasztania. Muszáj-e, hogy mindent beszerezzen minden nap. Tehát amit szoktak mondani a fogyasztói társadalomnál, hogy ha most szomorú vagy, akkor megyél és vegyél valamit. Ha most jó kedved van, akkor ünnepeld meg, vegyél valamit. Tehát valamilyen értelemben azt el kell érni, hogy az emberek boldogak maradjanak, de a fogyasztási szokásaikban, ami anyagi javakhoz kötődik, abban mértéktartóbbak legyenek. Elindítottuk a klímabarát települések programját, mert az a véleményünk, hogy minden magyar településnek föl kell készülni arra, hogy radikális változások várhatók itt, és ebben próbálunk segíteni. Tehát ez a szakmai munkám. Magánéletben is természetesen próbálok sok mindent tenni. Engem a filmből az a mondat érintett meg nagyon, hogy még mindig fogyasztó vagyok, és olyan hogy tudnék kiszállni ebből a ringből úgy, hogy ne menjek szembe a forgalommal. Nagyon nehéz úttörőnek lenni ebben, számítok mindenki segítségére, mert meg kell felelnem, egyszerűen úgy érzem, és legalábbis ha lejjebb is csökkentem a fogyasztásom, de valamilyen szinten ez azt szolgálja. Úgyhogy nem teszek eleget. Nincs pénzem hibrid autóra, de lehet, hogy arra kellene gyűjtenem és kevesebb ruhát venni. Hát figyelj, nekem elég tiszta a lelkiismeretem, hibrid autóval járok vagy biciklivel. Egy akkora házban élünk, amely négyzetméterszám pontosan megfelel az igényeinknek, tehát semmivel sem nagyobb. Energiatakarékos körtéket használunk, szelektíven gyűjtjük a szemetet, komposztálok, most építem az esőgyűjtő ciszternámat, saját palántáim vannak, nem vásárolok nagy boltokba, mit mondhatnék még? Ennyit teszek, hiszek a személyes példával, mintakövető társadalomban élünk, de nem mindig a mozis mintákat kell követni, hanem a pozitív dolgokat.